Bocs. Erre szokták mondani, ha tudom, hogy elesik, akkor leülök. De most már megtanultam, szóval, hogy itt nem érdemes zárt cserélni. De idáig, amikor csináltattam, ott náluk így tartottam, hogy hamarabb is. Igen, most nem volt hozzá, akkor azt mondtam. Hát, láttam, hogy a pakoljuk meg a szüzet. Befotózták azt a hát így a vakok jobban megcsinálnak az utat. A kurva anyádat basszájba, látod? Nem láttam, szóval ez most neki ütközött volna. Hát ez szopott volna, most nagyot elvezetek. Között volna, nem fékezek rá, az tuti. Meg nem megyek le egy másfél méter. Én értem, hogy siet, ezért szoktam, de ezért kell belenézni a tükörbe. Basszus, ő okozta az előzést, hát nem de én. nem az a hülye, az nem annak ment volna nekem, hanem neked ment volna, itt nem. Szopott volna, fasz mondom. A faszomat engem meglökött volna, én meg bementem volna a súlyba. Ezzel a súlya? Hát Az a kis egy tonnás szar, nagy az nem, de amikor üres, akkor meglökhet, elég, ha csak neki pattan. Lehet, de ennek az autók mehetne egész 2 tonnás autó, az a 1 tonnás szarjával mehetne Hát a csak faszba. úgy talál el, akkor meglök. Érted? Nem az a lényeg, nem kilök az egyensúlyodból, azt te meg mész barkázni, szedni. Jaj. Ezért látod, Muci, bele kell nézni a hátsó tükörbe, az a barom elkezdett